Itt a valami? Hol jött a filmben a páron? Ó, lehet kérem. Jó kis tűz. Az igen? Jó sikerült. Ez egy tűz voltam. Meggyújtja a lángot. Meg, visszafelpattam. Fel meg ágyújtottam. Kéne, ha átszemedjük itt valami. Ez a tűzi játék. Lehet napozni. Lehet napozni. Hát így lefeszel, így elég. Barnul? Hát úgy bebarnultam. Hát de nem a tűztől. Tudom. Egyébként a hátul volt. Fél tőlem is nem.